Eléggé fárasztó. Persze nem fizikailag, hanem lelkileg. Próbálok nektek mozit csinálni, és gyakorlatice lehetetlen. Varga Livius vagyok, muzsikus és pszichológus. Ráckevén lakom, mert imádok pecázni. Ilyenkor közelebb kerülök az idő természetes ritmusához. De van egyáltalán az időnek tőlünk független ritmusa? A nap 24 órájában nyüzsgő Budapesten például általában úgy érzem, mintha megkergült volna az órám. Mintha mindenki mindig késésben lenne. Mintha a jövő kergetése közben lemaradnánk a jelenről. Mintha nem tudnánk, merre járunk. Azt hiszük, tartunk valahová, de valójában el vagyunk tévedve. Gondoltatok például már arra egy metróállomáson, hogy mi van pontosan felettetek? És a felszínen arra, hogy mi lehet odalenn? A nagy sietségben sokszor megfeledkezünk arról, hogy mi minden van alattunk. Pedig a föld alatt, mintha az idő is máshogy múlna. Vannak olyan a felszíntől elzárt helyek, ahol úgy tűnik, valamikor megállt az idő. Ezek a mesterséges vagy természetes időkapszulák bepillantást engednek a történelem vagy a földtörténet folyamataiba. Elhatároztam, hogy a város adottságait kihasználva próbára teszem az időérzékemet. Bevonulok a föld alá, hogy a mindennapok ritmusából kiszakadva jobban megérthessem a történelmi és geológiai idő sajátosságait, és ezen keresztül Budapestet. Egy időre leköltözöm a város alá. A kőbányai pincerendszer, majd a pávölgyi barlang lesz az otthonom. Egy metropoliszban kézenfekvő, hogy metróval indulunk föld alatti expedícióra. Budapesten naponta több mint 700 000 utas közlekedik metróval. Egy ekkora vállalkozásnak már a megtervezése sem piskolta. A 4-es metró első tervei például 1972-ben készültek, és több mint 40 évvel később, filmünk készítésekor még mindig az utolsó simításokat végzik a vonalon. Az alagút vasbeton gyűrűit maga a fúrópajzs illesztette a helyükre. 50 évvel ezelőtt a munkásoknak jóval nehezebb dolguk volt. A Gellért téli állomás örvénylő mozaik mintázata például még engem is időutazásra invitál. Bányászaink 30 méterrel a föld színe alatt kemény harcokban gyűrik le a nehézségeket. A 2-es metró építésekor a munkások túlnyomásos légtérben dolgoztak. Keszon, hogy elejét vegyék a vízbetörésnek. Ez sem mindig segített. Maga a nyomás is veszélyt jelentett. A keszonbetegséget megelőzendő a munkásoknak a búvárokhoz hasonlóan zsilipelniük kellett. A sűrűbb levegővel a hangszálaknak is meggyűlt a bajuk. Jakab szaktárs, a bezsinyipelést megkezdjük. Az építkezés annó komoly áldozatokkal járt. 1964-ben a Blaha Lujza téren álló Nemzeti Színházat felújítás helyett egyszerűen felrobbantották. Különös időutazásra szántam hát el magam. Hosszú napokat fogok egyedül, sötétben, a föld alatt tölteni. Lehet, hogy már az első szállásomon a kőbányai pincerendszerben felborul az időérzékem. Egyedül a saját testem jelzései alapján követhetem majd az idő múlását. A 180 000 négyzetméteres pincerendszer kapujában azt hiszem, tényleg felhagyhatok minden reménnyel.
Eltelik egy kis idő, amíg a szemem hozzászokik a sötétséghez. Pedig ezen a szakaszon még van áram és világítás. Később azonban csak a saját lámpáimat használom majd. Bár a föld alatt teljesen egyedül leszek, egy ilyen vállalkozásnál nem árt segítőtársakat találni. Az egykori bánya bejárati szakaszán a Pest megyei kutató-mentőszolgálat emberei várnak rám. Ők készítenek fel a felszín alatti életre, és remélhetőleg ők segítenek majd, ha netán bajba kerülnék. A fejtágítás során megtudom, hogy leginkább a hidegtől kell védenem magam. Ezen kívül, ha csak a magánytól meg nem kattanok, nem nagyon kell félnem semmitől. A hideggel könnyebb lesz szembeszállni, mint az egyedülléttel. Jó meleg aláöltözet, pehelybélésű cuccok és egy sarkutató bakancs, tuti, hogy nem fogok megfagyni. A mentális felkészülésre pedig csak elég volt az elmúlt 40 év. Na hát akkor csapjunk a lovak közé, mostantól én dokumentálom az eseményeket. Na, és akkor kérem, megmutatjuk a stábot. Hogy kéne ezt megmutatni? Ez így nem túl éles. Aha. Szóval itt a tér. És akkor lassan húzzuk a kamerát, és ha nem kapkodunk, talán oda is ellátom. Igen. Na ez már most para, hogy csak a saját lépéseimet hallom. Mindenfele lefűződés. Tehát ezt a folyosót, amit mutatom, ezt gyakorlatilag 30 méterenként egy hangárnyi leágazást látok. Állítólag több biztonsági kamera is veszi az alagútrendszert és engem. Így az ügyelet azonnal észleli, ha baj van. Legalábbis remélem. Én csak a saját lámpám fényét látom. Az infravörös fényvetők alkotta képet pedig csak azok, akik engem figyelnek. Szerintem én itt vagyok már jó fél órája. A tábori felszerelés egy részét már előre bekészítették. Úgy tűnik, megvan minden. Jó, lehetek itt. Másfél órája. Nem volt egyszerű, de végül sikerült felvernem a kis táboromat. Ez a sátram. Takarítószert, tartalékélelmiszerek, itt a WC. És akkor 4 kamera keresztüzében vagyok, plusz itt van ez a kézi kamera. Oda is egy gyertyát tettem, hogy itt ezt a teret legalább érezzem valamennyire. Mert amikor nem még egyetlen gyertya se, akkor tényleg úgy érzed, hogy a sötét 1 milliméterre van tőled. A sötét a bőrödre tapad. Hány órája lehetek itt? 3-4, nem tudom, most jött először rám ez a csend. Májkrémes kenyér. Itt az ideje, hogy kicsit átrendezzem a tábort. Hogy is mondta a nagyi? Ordo est anima rerum. Azaz, rend a lelke mindennek. Ja, itt lakom a föld alatt, jó mi? Hogy miért jön ide az ember? Hát először is nyugalmat talál, biztonságot. Ha szerencséje van, sört, bort, aranyat, esetleg egy továbbharcoló katonai alakulatot. De a legfontosabb, amit itt találsz,
Az maga az élet. Ez a víz. Mondd szépen, balneológia. Mielőtt leköltöztem volna a város alá, ellátogattam a Rudasfürdőbe. Ennél alkalmasabb helyet nem is találhattam volna a föld alatti életre való ráhangolódásra. Azt mondják, a termálvíz a testre és a lélekre egyaránt jótékony hatással bír. A Gellért, a Rudas és a Rácfürdő a Gellért-hegy alatti forrásokból nyeri a hévizet. A Gellért ősforrás vizét ma már nem hasznosítják. Ám ha a dolgok mélyére pillantunk, most szó szerint ezzel próbálkozom, felfedezhetjük, hogy honnan származik az a termálvíz, amely Budapest fürdőit világhírűvé tette. A víz felszínén kiváló kalcit kristályok néha meglepő formát öltenek. Furcsa valamik pedig olyan kemoszintetizáló baktériumok. Parányi lények egyáltalán nem szorulnak rá a napfényére. Mintha csak egy másik bolygón lennék. A föld mélyéből vaskos csövek vezetik a termálvizet a fürdő felé. A Gellért fürdő alatt bonyolult csőhálózat és zakatoló gépszörnyek gondoskodnak arról, hogy a hozzám hasonló, ellazulni vágyó vendégek zavartalanul élvezhessék a kívánt hőmérsékletű termálvizet. A Gellért-hegy fürdőit és forrásait összekötő táróban akár a Rácfürdőig is vissza lehet jutni a föld alatt. Tizenegy, 12, reggel 6-7 lehet? Ne, de hát én nem kelek föl 6-kor. Ezt kihúzom. Hát akkor kill the time, azaz üssük agyon az időt. Osztam pár olvasnivalót. Ez úgy volt, hogy a földtörténeti középkorban, a miocénben itt mindent tenger borított. Csákánnyal fejtették a köveket, ahol nagyon nagy számban éltek mészfázas csigák. 5-6 méteres belmagasságok vannak, meg van, ahol még nagyobb. Az idő megkogyfasztotta, csinált belőle mészkövet. Maga kőbánya is erről a bányáról kapta a nevét. Innen vitték a követ például a Mátyás templomhoz. Először függőlegesen bevágták, aztán pedig vízszintesen ékekkel megfeszítették, és kificcent a kő maga az operaházhoz, a Magyar Tudományos Akadémiához, az egyetemi könyvtárhoz. Addig vitték túlzásba a bányászatot, amíg itt-ott leomlott. Az ementáli sajt lyukrendszert, azt az ember vájta bele azért. Néha olyan nagy területek omlottak be, hogy olyan légnyomást gerjesztett a kijáratnál, a beömlott terület által megnyomott levegő, hogy az éppen kifelé tartó köves szekereket, szekerestől, lovastól kiröpítette. Óriási szőlők voltak, mind a mészkőt alapzat, mind az agyag, az kedvezett a szőlőnek. Kibányászott kő helyén automatikusan elkészültek a pincék. Egészen az óriási filoxéra járványig, amikor viszont lepusztult minden szőlő, de minden rosszban van valami jó, beindult a sörgyártás ezerrel. Többek között a Messerschmitt bizonyos alkatrészeit is így gyártották. Ezt az utóérlelést, a hideg érlelést, az ászokolás nevezetű eljárást, azt ezekben a pincékben tökéletesen lehetett csinálni. Na szóval ez itt a kőbányai pincerendszer. Hogy kerülök ide? Hát egészen egyszerű, nem?
Most már látjátok az összefüggést. És hát szerencsére van egy társam is, a kis kamerám. Így mindig tudok beszélni valakihez. Hogy miért menekül az ember a föld alá? A jó ég tudja. Biztonságban, állandó hőmérséklet, még ha nem is túl magas, igaz, hogy lefelé menet ez egyre melegebb, és akár az emberek haragszanak rád, akár a természet, az anyaföld megvéd, ha nem túl szorosan van rajtad. Azon kívül, ha valamit el akarsz titkolni, és biztonságban akarod tartani, tedd a föld alá. A budai Várhegy barlangjai például már a tatárjárás idején menedéket nyújtottak az embereknek. Később több mesterséges óvóhely is épült a vár alatt. Mindközül talán ez a sziklakórházként ismert objektum a leglátványosabb. Volt itt minden. Légoltalmi riasztó központ, hadikkórház, hidegháborús atombunker, ma labirintus múzeumként üzemel. Itt szabadon barangolhatunk azokon a folyosókon, ahol egykor valódi drámák játszottak. A második világháborúban rengeteg sérültet láttak el itt, civileket és katonákat egyaránt. Minden rendelkezésre állt a háborús sérülések hatékony ellátásához. A legvéresebb harcok során a kortermek valamennyi ágya megtelt. Minden segítőkézre szükség volt. Még Horthy Istvánné is dolgozott itt önkéntes ápolóként. A műtőben szinte folyamatosan operáltak a sebészek. Több mint 30 munkaszolgálatos orvos is dolgozott a kórházban. Ők magyar katonaorvosi egyenruhát kaptak, így megmenekültek a deportálástól. A kórháznak saját áramfejlesztője volt, nem függött a városi hálózattól. Később az atombunkerré alakított részen hatalmas légszűrőket is beépítettek, így a bunker minden tekintetben függetlenné vált a felszíntől. A hidegháború végével értelmetlenné vált a létesítmény fenntartása, ám így is csak 2008-ban nyílt meg a látogatók előtt. Beízítottam a gázfőzőt. Szuper jó. Csak úgy sistereg a sok kis szalonna. Tehát amikor ilyen húzamosan hideg van, egész egyszerűen hiába nem fázom tulajdonképpen, de fázom. Hát szinte a lelkem fázik. Csak is azért, mert ezt a hideg levegőt lélegzem be. És rájöttem, hogy én belül is kell, hogy fűtsem magamat. Mivel a legközelebbi kocsma több vasajton keresztül van, ezért a tea mellett döntöttem, amely a legfinomabb cucc. Gyerekkoromban, amikor nagyon köhögtem és nem igen segített semmi gyógyszer, édesanyám és a nagymamám a hagyma hajából készített teját nekem. Ugyanúgy ízesíteni lehetett, mint bármit, és hát mondanom sem kell, hogy pillanatok alatt elmúlt ez a fránya köhögés. Eddig nem nagyon mertem elhagyni a táboromat, ám most az unalomtól valahogy felbátorodtam. No, lássuk csak, milyen ez az állítólagos emeletes pincerendszer. Közelítek az üreg felé, és be is fordulok nem sokára abba a járatba, ahol itt megtalálom azt a bizonyos lejárót. Na most a lámpám fényénél ott kivehető egy ajtó.
Miért nincs rajta egy zárt ajtó? Ennyivel megnyugtatóbb lenne. A kis főzősó a föld alatt, mi? Akkor röhögtem, pedig már akkor sírnunk kellett volna. Na, itt most hallok valami hangot, hát az biztos, hogy én össze-vissza rosálom magam. Látjuk a lépcsőn. Óvatosan lemegyek. Újabb lépcsősor. Na jó, hát aztán itt mennyit lehet lemenni? Látjátok? A lépcsősor így világosabb lesz. A lépcsősor vízben végződik. Ez ott már víz. A bányászat leállása után a bánya mélyebb részein kutakat alakítottak ki. Innen vette a vizet a sörgyár is. Mivel a szivattyúk jó ideje nem működnek, a felgyülemlett eső és talajvíz elöntötte az alagútrendszer mélyebben fekvő részeit. Ezek a szakaszok ma már csak a búvárok számára járhatók. Mi az idő, mi? Jó kérdés. Emberi találmány. Mondják. Volt az első nap, amikor leértem, az volt délután valamikor, 6 fele, aludtam egyet, aludtam 2-t, tehát akkor ez a harmadik nap. Korán keltem, ettem, délután 2. Táborbontás, üregi fegyelem, megyek a barlangba. Mégpedig egy igazi, hamisítatlan, valódi barlangba. Magyarország leghosszabb barlangjába, a Pál-völgyi barlangrendszerbe. Végre magam mögött hagyhatom ezt az ember által épített környezetet, és megpróbálom kideríteni, mit művel a természet a föld alatt. Egy kicsit mélyebbre fogok merülni, nem csak térben, hanem időben is. Az ember csak emlékezetének köszönhetően élheti meg saját jelenét. Hát most megpróbálom kiterjeszteni az emlékezetem. Akarom a jelent, mégiscsak a múltat látom. Saját jelenemről
fénysebességgel kések le. Itt vagyok hát Magyarország leghosszabb barlangja, a Pálvölgyi barlangrendszer bejáratánál. Több napot fogok eltölteni egyedül a hegy mélyén, egy olyan helyen, ahol egykor a barlang felfedezői szintén hosszan táboroztak. Jóval kevesebb komfortra számíthatok, mint Kőbányán. A szigorúan védett barlangba nem könnyű és nem is szabad annyi felszerelést bevinni. A lejutásban a Magyar Barlangi Mentőszolgálat lesz a segítségemre. Ők állítják össze a felszerelésemet, és ők vigyáznak rám, amíg lent leszek. Most jövök egy bányából, de gondolom itt mások a szabályok. Hát a szabályok mások, így van. Számolhat. A Kőbányán használt ruháimat szinte teljesen le kell cserélnem. Javaslom neked a praktikus viseletet, a műnyulat. Kezes lábas overall, poláranyagból. Májas, nem, denevéres. Denevéres, így van. A műnyúrra strapabíró overált veszek. A bakancsomat pedig gumicsizmára cserélem. És végül jöhet a barlangás sisak. Mert nem csak a lepottyanó kövektől véd, hanem kimondottan jól jön a szűkebb járatokban is. Hát azt hiszem, minden megvan. Akár indulhatunk is. Készen vagyok. Mehetünk tovább. A turisták által is látogatható szakaszról hamar átérünk a kiépítetlen részbe. Itt már nagyon óvatosan kell közlekedni, nehogy felzavarjuk a pihenő denevéreket. A haladás egyre nehezebb. A barlangi mentők kézről kézre adogatnak, mint egy hímes tojást. A stáb is csak idáig követett. Mostantól én dokumentálom az eseményeket. Jó, hát akkor mehetünk. Most pedig alászállok. Ne menj annyira elhadlássalak, mert nem vagyok olyan bizonyos önmagamban. Oké, látlak. Szemből rámen a lészámra. A legnehezebb lemászásoknál szerencsére létrák segítik a lejutást. A táboromat itt is biztonsági kamerák figyelik. A barlangi mentők így minden lépésemet szemmel tudják tartani. Azt a néhány négyzetméteres vízszintes részt, ahol lefeküdhetek, még a barlang feltárói alakították ki, amikor itt táboroztak. És itt van a fekhelyem. Ez nem csak a fekhelyem, hanem egy teljes életterem, mert hogy bármit manipulálok, bármi, ami szeméttel járhat, azt ott kell tennem egy szemetelzsák fölött. Látjátok? Itt is fal van, és itt is fal van. Egy ilyen hasadékban jövő. Igen. Egészen a WC-mig. Ez egy kemu WC. Semmi nem mehet a földre. Jaj, mamik. De jó itt. Itt már épülnek is a cseppkövek, hozzá sem merek nyúlni. Ez itt van a táborom mellett közvetlenül.
A Pálvölgyi barlang legszebb képződményei azonban a táboromtól több kilométerre az 1994-ben felfedezett jubileumákban találhatók. A barlangnak ezt a szakaszát csak barlangkutatók látogathatják. A megközelítése sem egyszerű. 2 órányi kúszás-mászás után juthatunk el arra a részre, amely világszinten is egyedülálló csodákat rejteget. A Pálvölgyi barlang cseppkőcsodái a felszínről lejutó esővíznek köszönhetik kialakulásukat. A repedéseken beszivárgó csapadék szén-dioxid tartalmának köszönhetően feloldja a mészkövet, majd amikor elveszti szénsav tartalmát, a feloldott mész kiválik és újra megszilárdul. A barlang tágasabb járatait nem a repedéseken leszivárgó csapadék, hanem a mélyből feltörő termálvíz alakította ki. Az esővíz többnyire csak a dekorálásért felelős. Ezen a téren viszont alapos munkát végzett. A hosszú évezredek alatt kialakult cseppkövek között nem találni 2 egyformát. A természet kimeríthetetlen fantáziájú építőmesternek bizonyul. Persze a budai barlangok egyéb kincseket is rejtenek. Ezek közül talán a Rózsadomb tetején nyíló Józsefhegyi barlang képződményei a legcsodálatosabbak. A 60 méter mélyen fekvő, a barlangot felfedező csoportról Kinizsi pályaudvarnak keresztelt terem egyike a világ legnagyobb hévizes eredetű barlangtermeinek. A barlang falait kalcit, aragonit, gipsz és barit kristályok borítják. Az ásványkiválások egy része a barlangot kialakító termálvízből jött létre, más képződmények a víz szintje felett a párolgásnak köszönhetően keletkeztek. A karsztvíz szintjének lesüllyedése után a felszínről leszivárgó hűvösebb vizek vették át a stafétabotot. Az apró vízcseppek a mai napig csinosítják a barlangot. Az 1984-ben egy építkezés közben felfedezett Józsefhegyi barlang feltárt járatainak hossza ma már meghaladja a 6 kilométert. A kutatók eddig 100 méter mélységig jutottak. Számításaik szerint az sem elképzelhetetlen, hogy egyszer megtalálják majd az átjárót a Rózsadomb lábánál nyíló Molnár János barlang felé. Olvasgatok, abban meg úgyis beleasszom. Gondolom én. Rengeteg olvasnivalót hoztam magammal. Elképesztően hangulatosít újraolvasni a barlang feltárásának történetét. Ám a papír mintha elázott volna. Alig tudom tartani a papírt, mert hogy 100%-os a relatív páratartalom. Ami ugye nem tudom pontosan mit jelent, de vizes a levegő. Itt a Pálvölgyi barlangrendszerben is folyamatosan keresik az új járatokat. Néha a legegyszerűbb módszerek segítenek annak kiderítésében, hogy van-e remény a továbbjutásra. A legkisebb húzat is arra utal, hogy nem vagyok teljesen bezárva. Szóval kell, hogy legyen ott vés. Különben hol távozna a levegő, igaz? Errefele megy, ugye? Jó pár érdekes dolgot olvastam a budai termálkarszt barlangjairól. Mivel ezeket a mélyből feltörő hévizek alakították ki, a járatoknak sokszor nincs is kapcsolatuk a felszínnel. A legtöbb barlangra a véletlennek köszönhetően bukkantak rá.
A Szépvölgyi út mentén fekvő kőfejtőkből a 20. század elején lyukadtak be először a Pálvölgyi barlangba. Később további barlangokat találtak. Ezek feltárásával egyre szaporodtak az ismert járatok, összekötésükre azonban csak az ezredforduló után került sor. Közel 30 kilométeres hosszúságával a Pálvölgyi barlangrendszer ma már Magyarország leghosszabb barlangja. Légvonalban alig pár száz méterre a táboromtól jelenleg is folyik a munka. A barlang jelenlegi végpontjaira már az eljutás sem egyszerű, hisz a felszerelést is be kell juttatni valahogy. Az idők során eltömődött járatok kitisztítása pedig emberfeletti erőfeszítést követel. A munkálatok ráadásul éjszakánként zajlanak, hisz a legtöbb kutató szabadidejéből áldozva vesz részt a bontásban. Egy-egy szűkületben a barlangászok centiméterről centiméterre haladnak előre. Ráadásul a kibontott köveket ki is kell juttatni a szűk járatból, hol puszta kézzel, hol egy vödör segítségével. Sokszor hónapokba telik, amíg kiderül, hogy van-e egyáltalán remény a továbbjutásra. A kutatók nem riadnak vissza a nehézségektől. Ahogy a bejáratnál lévő büfében hallani, teher alatt nő a pál ma. Reggel van. És mivel reggel van, reggelizni fogok. Izgalmas mi? És most jöhet a létezés. A létezés pedig, ahogy mondani szoktuk, elválaszthatatlan az evéstől. Teát már megfőztem, most ugyanabba az edénybe kolbászt, és akkor desszertet teszem előbb, aztán zsírt. Itt fel a kolbász. Mondjuk például a barlangászok, hát ide mit tudnak behozni? Azért jönnek minimál cuccal, mert úgy van esélyük felfedezni dolgokat és haladni. Por meg tészta. Ilyen durva mi? Engem már a leves kockára is nehezen viszlál rálélek. Ízlés szerint elkészülés után még gazdagítható, például tojással, ami nincs, snidlinggel, ami nincs, meg hogy porhoz vizet. És snidlingem nincs, de egy félfej hagymát azért csak belevágok. Na, a szomjasságra jut eszembe. Hát én azzal álmodtam, hogy ittem egy korsósört. És nem íz lett. Borzalmas, rémálom. Egyet tudok enni pompás abarnokban. Jó kis hely ez itt, vigyázzunk rá. És ezután hosszan fogok vigyázni arra az élményre, amit itt szerzek. Nem ilyen klausztrofób érzéseim vannak, hanem ilyen kis kuckózós élményeim. Arról nem is beszélve, hogy balra nézek egy cseppkő, jobbra nézek finom márga, fölfelé nézek tűkristályok. Ilyen dolgok vannak itt. És a vízcseppek muzsikája és ritmikája kíséri minden másodpercemet, de hogy ezek milyen gyakran csöppennek le, azt sem tudom. Úgyhogy saját kis óraművem van, aminek nem ismerem a kalibrációját. Én döntöm el, hogy osztom be az időmet. Az időmet, ami már teljesen felfestett, azt sem tudom, hogy milyen napszak van. Az évszakok között azért még eligazodom. Kora tavasszal költöztem le a föld alá. Nem is olyan rég még jégtáblák úsztak a Dunán. Talán ilyenkor a legszembetűnőbb, hogy a folyó jobb partján gőzölgő meleg víz folyik a Dunába. De honnan jön ez a rengeteg víz?
A Frankeleó úton a Lukácsfürdővel szemben egy aprócska tó található, amely nyáron csak úgy hemzseg az élettől. A tó fenekén egy régi cső fekszik. Egykor ezen keresztül érkezett a víz a Lukácsfürdőbe. A cső egyenesen a József-hegy mélyébe vezet. Itt található Budapest föld alatti világának leghihetetlenebb látványossága. A Molnár János barlang az egyetlen olyan barlang a Rózsadombon, amely a karstvíz szintje alatt húzódik. Járatai a többi barlanghoz hasonlóan a kőzet repedései mentén a víz korróziós munkájának köszönhetően alakultak ki. Az alig pár tízezer éves járatrendszer feltárása a múlt század 50-es éveiben kezdődött. A legnagyobb sikereket itt is csak az ezredforduló után érték el a kutatók. Az elképesztően hosszú folyosók és gigászi csarnokok bejárása alapos felkészültséget követel. A barlangi búvárkodást a legveszélyesebb sportok közé sorolják. A búvárok probléma esetén nem emelkedhetnek a felszínre, minden helyzetet odalent kell kezelniük. Ez a kisebb üledéklavina szerencsére nem jelent veszélyt a búvárra, de a látótávolságot drasztikusan lecsökkentheti. Ha romlanak a látási viszonyok, a búvároknak csak a vezetőkötél mentén van esélyük kitalálni a barlangból. Ezért a kutatók rengeteg munkát áldoztak és áldoznak arra, hogy a már ismert járatok mentén rögzített köteleket telepítsenek. A kötél fontos eszköze a barlang felmérésének is. Számos módszerrel lehet rögzíteni. Sokszor a sűrített levegővel működő fúrógép bizonyul a leghatékonyabb eszköznek. A fúrás során keletkező buborékok teljesen felkavarják a finom üledéket. Ám a munka meghozza gyümölcsét. Újabb és újabb járatokba kerül vezetőkötél, így egyre több szakaszon folytatódhat a barlang feltárása és kutatása. A búvárok az elmúlt évtizedekben közel 8 kilométernyi járatot fedeztek fel, és már elérték a 100 méteres mélységet. Eredményeik nemzetközi szinten is elismerést váltottak ki. A feltárás mellett komoly hangsúlyt fektetnek a tudományos kutatásra is. Bármilyen meglepő, de a barlang különös állatoknak ad otthont. A sziklákon aprócska lények nyüzsögnek. A barlang vizeiben több a sötétséghez alkalmazkodott rákfaj él, köztük a világon csak itt előforduló Niphargus thermalis. A Molnár János barlang falait néhol fosszíliák díszítik. A tengeri élőlények maradványai emberi ésszel felfoghatatlanul hosszú ideje pihennek a sötét némaságban. A búvárok teljesen más időkeretek között mozognak. Gázkészletük 1/3 elfogyasztásakor vissza kell indulniuk a kijárat felé. Pontosan tudom, mennyi az idő. Ha azt mondják, hogy szóljál 10 perc múlva, tudok szólni pont 10 perc múlva, 5 percből is vissza tudok számolni, anélkül, hogy konkrétan másodpercre követném. Érzem, mennyi idő után telt el 1 perc. Vágom az 1 órát. Sőt, szoktam figyelni a hold rám tett hatását. Már ezt mindig ki kell számolnom. 2-t aludtam a bányában, de a második alvás után akkor jött nekem a harmadik nap. Első, második,
Harmadik napra virrattam. Negyedik nap, az nagyon sokáig tartott, mert akkor jöttem át ide. Azt mondja, hogy keludtam magam 8-9. Ha fölkeltem, ugye, 2 aludtam 3, akkor ez a negyedik nap van most, mondjuk 2. 5. nap, ugye? 5. igen. Szóval az 5. napon hogy azóta aludtam még egyet. Nem tudom hányadik nap. Azt még már nem tudom. Szóval szerintem az a nap van most, amikor majd elmegyek haza. Gyakorlatilag letelt önkéntes számüzetésem ideje. Szerintem sötét van kint. Elindul a felszínre a szemét, a szemetes zsely. Benne nagyon sokféle szemétre, hogy aztán a felszínen szétválogattassék. Összepakolom hát a tábort, és elindulok kifelé a barlangból. Nem tudom, hogy világos lesz-e odakint, vagy sötét, de inkább a sötétre tippelek. Szia, denevér! Szia, varázsszőnyeg! Szia! Intim repedés! A végén töröm össze magam, mi? Péter, várjál! Tedd már meg, hogy elveszed a kamerámat. Oké. Az ismeretlen feketéből kihasítottam magamnak egy piciny darabot. Lámpással, gyertyával, gondolattal és szóval. Az ismeretlen nagy fekete bár körülvesz, de el nem érhet. El nem érhet addig, amíg az utolsó pici láng fénycsóvája utat mutat.